שלום, אנחנו לומדים מספר כתבי רבש כרך א', את המאמר לעולם ימכור אדם קורות ביתו בעמוד 23. ניתן לצפות בשידורנו באתר קבלה לעם, ניתן לשאול שם גם שאלות, שאלות נבחרות תישאלנה במהלך השיעור. כתבי רבש כרך א', מאמר לעולם ימכור אדם קורות ביתו בעמוד 23. אמר רבי יהודה, אמר רב, לעולם ימכור אדם קורות ביתו ויקח מנעלים לרגליו. ויש להבין מהו הדיוק קורות ביתו, ומהי החשיבות של מנעלים, עד כדי כך שכדאי למכור קורות ביתו בשביל זה. היינו, בכדי שתהיה לו היכולת לקחת נעליים לרגליו. ויש לפרש את זה על דרך העבודה. הנה קורות ביתו, הוא מלשון מקרה, היינו, כל מה שעבר על אדם בביתו. היות שהאדם מובן לנו בשתי הבחנות, בידע, היינו בשכל, ובהרגשה. זאת אומרת, מה שהאדם מרגיש בליבו, אם טוב לו או חס ושלום להפך. והנה המקרים האלו שעוברים על האדם, מעוררים לו שאלות בחיי יום יום. וזה נוהג בין אדם למקום, וכמו כן בין אדם לחברו. בין אדם למקום. היינו שיש לו טענות להבורא, מדוע הוא לא ממלא לו כל צרכיו. זאת אומרת, מה שהאדם חושב שחסר לו, הבורא צריך למלות לו. מטעם הכלל, שמדרך הטוב להיטיב. ולפעמים יש לו טענות כאילו הוא מרגיש להפך, שמצבו הוא תמיד ברע ביחס לאחרים, שהם נמצאים במדרגה יותר גבוהה ממה שיש לו. נמצא שהוא בבחינת מרגלים, שמדברים על ההנהגה העליונה חס ושלום, מסיבת שהוא לא מרגיש את הטוב והעונג בחיים שלו. וקשה לו לומר, אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי. נמצא שהוא אז בבחינת מרגלים. ועל זה אמרו חז"ל, חייב אדם לברך על הרע כשם שמברך על הטובה. כי הבסיס של היהדות Tehát elmondták bölcseink, hogy a rosszat ugyanúgy kell áldani, mint a jót, az értelemfetítbe felemelkedve. Ez azt jelenti, hogy nekünk nem azt kell megérteni, amit az intellektusunk összerak, hanem a felsőbb gondviselésnek megfelelően kell értékelni mindent, és ezért az embernek ki kell érdemelnie a fényt és az örömet. Baha Szulám ad egy allegóriát az emberről, aki reklamál a teremtőnek, aki nem teljesítette azt, amit ő kér tőle. Nyilvánvalóan egy ember sétál az utcán, és a keservesen sír, és az emberek kérdezik az apját, aki a gyerekkel együtt sétál, és miért nem próbál meg az apa figyelni arra, hogy a gyerek milyen keservesen sír. És látják, az apa látja, hogy az emberek borzasztóan sajnálják a gyereket, és van egy szabály, hogyha a gyerek sír, akkor oda mennek az emberek, és megkérdezik, hogy hol van a te kegyelmed, és akkor az apa válaszolja, mit kéne tennem, a gyerekem el akarta kérni a tűt tőlem, hogy viszkelt a szeme, és miért nem adtam oda a tűt neki, hogy a tűvel megvakarhassa a szemét. Tehát oda kellett volna lenni nekem, hogy be kellett volna teljesítenem a kérését, vagy az volt az igazi kegyelem, hogy nem adtam neki oda tűt, hogy ne sértse meg a szemét. Különben vak maradt volna örökre.
Ezért nekünk hinni kell abban, hogy minden, amit a Teremtő ad nekünk, azt a jó céljából adja, és bár az embernek imádkoznia kell minden esetben, hogy a Teremtő emelje föl bennünket a bajokból, azonban tudnunk kell, hogy az igazi ima és a hálaadás az két különböző dolog. Más szóval, hogyha megtesszük, amit tennünk kell, akkor a látni fogja a Teremtő csak azt teszi velünk, amire nekünk van szükségünk. Erről szól ez a hasonlat. Tehát az Úr azt teszi, ami láthatólag az embernek a legjobb. És ugyanez az elv van alkalmazva az emberben. Tehát az embernek valóban el kell adni a gerendákat a házára, az az embernek tudnia kell, hogy minden esemény, ami a házban megtapasztal, azt a barátok szeretetének kell szentelnie. Nyilvánvalóan valaki fölteheti a kérdést a barátnak, hiszen ha önátadóan dolgozik a barátok szeretetén, akkor a baráttól valamilyen segítséget kell kapnia. És nyilvánvalóan nem a megértésnek megfelelően kell dolgozni, hanem ahogy az ember gondolja, hogy dolgoznia kell. És ezért mindenki a barátjával egy nagyon is megfelelő módon kell, hogy beszéljem. És minden megkülönböztetés nélkül az emberek között, azaz a cselekedetnek megfelelően, hiszen az embernek látnia kell, hogy a barátok szeretetére hogy kell figyelnie, és ehelyett mindent normális szinten kell tartania, ahogy hétköznapi emberek között történik, akiknek el kell tudni dönteni, hogy a barátok szeretetéhez hogyan viszonyulnak, azaz, ahol mindenki a másoknak a jólétéről gondoskodik, és akkor az ember láthatja, hogy bárki, aki a barátok szeretetével foglalatoskodik, ha egyszer érzi, hogy ő az egyetlen, aki a helyes úton megy, ezt nevezzük kémnek, azaz, tehát az embernek folyamatosan a baráttal kell együttműködnie, és a legfontosabb dolog, hogy az ember azt tegye, amit tennie kell, és ilyen módon látnia kell, hogy addig, amíg még beszédben is csak a nem a barátok szeretetét szolgálja a kapcsolat, hogyha kérünk valakitől egy kérdést, nyilvánvalóan az embernek tudnia kell, hogy kell barátjának válaszolnia. Tehát, hogyha másodnak a szeretetére gondolkozunk, akkor miért kritizáljuk azt, aki szeret bennünket? Mert a barátok szeretete az az önszereteten alapul, és ezért mondjuk azt, hogy látni kell, hogy az én önszeretetem az miből alakul, hogy mi az én gondolatom, és mi nem az én gondolatom. Tehát, hogy valóban el kell jutnom mások szeretetéhez. Tehát mindenkinek foglalkoznia kell, és hogy foglalkozunk mások szeretetéről, tehát tehát most már láthatjuk, hogy én semmit nem gyűjtöttem össze magam körül, hiszen aki körülöttem voltak velem együtt, nem cselekedtünk jót. És ilyen módon, hogyha nem tanultunk egymás cselekedeteiből, akkor látni kell, hogyha a közösséget egy bizonyos fajta emberekből hoztunk létre,
akkor tudni kell, hogy ki kell válogatni azokat az embereket, akik megfelelően vannak összeválogatva egymás mentén. Tehát, hogy mindenkinek van, kell, hogy legyen egy, a barátok szeretére egy szikrája. És nyilvánvalóan nem szabad ignorálni a szeretetet, és ilyen módon nekik együtt kell érteniük, hogy egyesítik a szikráikat egy hatalmas lángba. Rav, ez azt jelenti, hogy a Teremtő megvizsgáltatja velünk az edényeket, kiválogatjuk azaz az egyéneknek, az egyéni lelkeknek a tanulás alapján valamilyen módon összekapcsolódnak egészen olyan szintig, amíg nagyon sok belső gondviselés képesek elvégezni, és eljutnak az a döntéshez, hogy össze kell kapcsolódni, és ami nélkül kapcsolat nélkül nem tudják elérni a célt. És ettől a pillanatok kezdve mi arról kell tudunk már beszélni, hogy mi az, amit érezniük kell. De először el kell jutniuk az az állapothoz, ahol mindenki személy szerint arról tud beszélni, hogy a cél az a Teremtő feltárulása, amely lefed minden, és ezen túlmenően semmi más nincs, ami reális lenne, és csak a Teremtő feltárulása az, amely választad minden. Tehát, és én nem szabad belemenni abba, hogy én akarom, ők nem akarják, mi akarjuk. Tehát, hogy igazán pontosan, hogy akarunk összekapcsolni, és a Teremtő hogy játszik az emberrel, és hogy az összes változás, ami az emberben történik, ugye az adja meg a helyzetnek a lényegét. וצריך להתגבר ולומר שכמו שהיו אז בעת שנתייסדה החברה, כולם בדעה אחת שצריכים ללכת בדרך של אהבת הזולת, כמו כן גם אתה. תהת אז אמברנק מקה וישגני, את הוא שטביליזר אותו. כל אחד לחברו, שוב ידלקו. תהת מידנק מקה וישגני, את זה סיקרת, עמיק עושה ונוק קפצ'ולות בו. איש את ההותנו שלנגה, עמק עושה. Ez, amiről Bál HaSzulám beszélt, hogy amikor valaki a szövetséget keresi, és megtalálja a Tórát, tehát pontosan úgy kell vezetni a nyáját, ahogy Ábrahám vezette, és utána ő megkérdezte, hogy ha két ember szereti egymást, akkor természetesen ők jót akarnak egymásnak. Természetes módon, hiszen ha nincsen közöttük szeretet, mert a szeretet az valamilyen módon adakozás, tehát hogyan lehet az, hogy valaki szövetséget hoz létre, és ő a következőt válaszolja. A szövetség, amit ők meg létrehoznak, az csak akkor lehetséges, ha a szeretet van közöttük. Hiszen nincs miért, nincs eszközük a szövetségre. Hiszen a szövetség az mindig a jövő érdekében történik. Más szóval, lehetséges-e, hogy nem érezzük azt a fajta szeretetet, amit most kellene éreznünk. Ez az, ami miatt megtesszük egymás között a szövetséget. És azt is látnunk kell, hogy bár most nem érezzük a szeretet egymás között, amikor létrejön a közösség, akkor mindenkinek adakoznia kell értelem felett. És ezáltal bármi, amit korrigáltak, mindenki korrigálódik, és mindenki kedvezően kell, hogy megítélje a barátját. És aztán megérthetjük bölcseink szavait,
Az embernek mindig el kell adni a házának gerendáit, és cipőket kell tennie a lábaira. A minalim, azaz a cipők szó, a naila delet szavukból következik, az ajtók bezárásából, azaz lezárás. És ahogy az ember kémkedett a barátjára, a rigel kémkedett, és a raglaim, lábak szó, ez egymásból származó szavak, el kellett adni a házának gerendáit, azaz, melyek az ő házával történt, és az ő barátjának kapcsolatra vonatkozólag, az a kémek, melyekkel ő rendelkezik, akik vádolják a barátokat. És akkor adjál el mindent, azt jelenti, hogy eltávolítja az összes olyan eseményt, amelyeket a kémek hoztak létre, és cipőket tesz a lábaira ehelyett. És ennek a jelentése az, hogy el kell zárni a kémeket, mivel azok többé nem léteznének a Földön. És akkor ő elzárja azokat az összes kérdés és vádakat, melyekkel rendelkezett velük kapcsolatban. És akkor minden helyére kerül ebben a belső békében. Kérdés, mondja rá. Mit jelent az, hogy valaki meghallja a barátok szeretetét, és ne csak egy ilyen üres fecsegés maradjon a barátok szeretete. Tehát tudni kell az embernek, hogy mi történik. Nyilván a szívben lévő tehát az embernek belül mélyen kell érezni, mi történik. Tehát egyfajta belső frusztrációt kell érezni az embernek, ami a különböző szinteken jelenik meg. És ugyanez a hiány, ugye nagyon különböző dolgokat jelenthet. Tehát nyilván vannak, akik ezért meg ezért harcolnak egymással a közösségben. Tehát a belső frusztrációnak a legkülönbözőbb szintén jelenhetnek meg az életnek a céljával kapcsolatban, az élet lényegével kapcsolatban, nem is értik, hogy mit kell tenniük. Tehát attól függően, mi történik a világban, egészen addig, amíg el nem jutunk annak a megértéséhez, hogy az a kérdés, hogy mi az életnek az értelme, hogy miért élek és miért létezem, hát nyilván generációról generációra kell ezt értékelni, és ez egy ideig eltart, amíg az ember elkezdi meghallani legalább, hogy ami őt bosszantja, az kizárólag a teremtő, hogy ez kizárólag a csoporton belül történhet meg, tehát a teremtő nem fedezhető fel, csak az emberi kapcsolatokat. És akkor abból a dologból, hogy nekem fel kell fedeznem a teremtőt, annak kérdem, hogy megértsek bármit vele kapcsolatban, és nyilván az emberek egyetértenek ezzel, mert általában ez nem megy az egójuk ellenében. Tehát annak ellenében, hogy felfedezem a teremtőt, nyilván az adakozás erejét kell felfedeznem, és a teremtőt ilyen módon csak egy edényben fedezhetem fel, egy olyan érzékelésben, amelyhez kell egy természet, kell egy belső karakter, ahol az én egyszemélyes kicsi egóm megtanulja, hogy hogyan tud kapcsolódni máshoz, és együtt hogyan jutunk el egy bizonyos edényhez a kapcsolatban, egy viszonossági kapcsolatban egymáshoz, és ilyen módon kiépül egy újfajta érzékelés a teremtőről, és akkor legalább 10 darab ego is tesz tud kapcsolódni a tízes körben. És akkor ezekkel, hogy ott van a rav, az ego, és mindenki összekapcsolódik a másikkal, és akkor az átlag, ez az általános integrál
kapcsolat stabilizált köztünk egy feltárulás, a teremtőnek a feltárulását, legalább a legkisebb mértékben. Ez egy kapcsolat persze, ami nem feltétlenül a legerősebb. Az emberek meg kell hallani, tehát vannak emberek, akik évek óta itt ülnek az orrom előtt, és nem is hallják meg azt, amiről beszéltem. Akik szó szerint elismétlik, amit én mondok, lehet, hogy szó szerint el tudják mondani, de csak átmegy a fülükön, de nem megy át a szívükön. És eltart egy ideig, amíg tehát, hogy mennyi a tehát mindenkinek tanulnia kell. Van, aki ugye fizeti a mászert, tudja, hogy mit kell tennie. Tehát mindezek a dolgok végül is egyfajta összességét adják meg az erőfeszítésnek. És amikor az ember megtanulja, hogy mit jelent a szövetség, ilyen módon azt is megtanulja, hogy mától kezdve világos kell legyen a számunkra, hogy persze mindenki a saját szintjére megfelelően, hogy nincs más választásunk, mint egy feltétel fölülről, hogy mi nekünk, akinek a törött edényei vannak, össze kell kapcsolni. Nyilvánvalóan egy csomó esetben képtelenek vagyunk erre, mert elutasítjuk egymást, stb. De a felső erő által mi az elutasítás kapcsolatba fogjuk reformálni. És ez így működik. Tehát ez a természetnek a szabálya, és tudnunk kell, hogy ez hogyan működik, ez az inverzió. Tehát innentől kezdve nekünk ezen kell gondolkodni. Mi ebben az állapotban vagyunk, ebben a belső állapotban. Tehát mielőtt találnánk azt a szerződést, amit szövetségnek nevezünk, és akkor valóban meg kell értenünk, hogyha mi megtartjuk ezt, és csak az egyetlen cselekedet működik, hogy mi közelebb kerülünk a teremtő feltárulásához. Nyilván vannak itt még más feltételek, ahol mások felé való érzéseket hogy kell kimutatni, de legalábbis az elején nekünk fel kell fogni a helyzetet, és el kell kezdenünk előrefele nyomni ezt. Ez az, amire szükségünk, hogy megtegyük. Tehát az, amit elérünk az évek során, az az edénynek a feltárulása, és ez csak az egymás közötti kapcsolatban található meg, és érhető el. És hogyha a helyes kapcsolatot elérjük egymás között, akkor ebben, mint edényben fel fogjuk fedezni a fény, amely maga a teremtő. És az összes cselekedetnek megfelelően valóban tudnunk kell, hogy csak a fény által jön ez létre, mert ez az Úrért való munka. Azonban ez is nyilvánvalóan csak a kérésének megfelelően működik. Tehát az, hogy cipőket lakunk a lábára, nyilván az azt jelenti, hogy van egy elsődleges feltétel, amiben azt mondjuk, hogy nem kritizáljuk a barátunkat, tehát nem mondjuk, hogy neki ezen a módon, vagy azon a módon kellett volna tennie. Nem mondjuk. Tehát, hogyha az emberek körülöttem nem zavarnak, akkor nem zavarják meg a kapcsolatot, akkor mindenkinek van helyen. Tehát lehet, hogy egy kicsit előrébb halad, van, aki a másik az hátrébb halad, a másik az jobban felismeri a kapcsolatot, de tehát el kell fogadni, az emberek az úton mennek. És hogy valóban
Tehát mit kérdez Scott? Scott azt kérdezi, hogy beszélünk a barátok szeretetéről, de az csak egy fecsegés. Hogy kell ehhez viszonyulni? Hát mindegy gyerekekhez, akiknek mondtok egy mondatot, és azt értek, hogy neki fogalma sincs, hogy mit értek, mit jelent, de ismétli. És ezen a módon nem tudja a jelentését semminek. És nyilvánvalóan eszéljük az anyának a nyelvének, az anya nyelvének, aki nem érti pontosan a jelentését semminek. És aztán így tanulja meg, hogy ez egy toll, ez egy ceruz, ez egy játék, tehát így tanulja meg aztán az anyától a jelentését bizonyos szavaknak. És ezért kell elfogadnunk mindenkit, még ha nem is értjük halálosan, pontosan csak ismételjük a szavakat, de nem tudjuk pontosan, mit kell válaszolni rá. És nyilvánvalóan ez mindenkire igaz, rám is igaz, tehát az összes kabalista a korrekció végéig csak olyan szavakat kellett, szabad volt kimondani, amire tudta, hogy mit jelent. Bocsánat. Tehát így kellett megértenie, hogy melyik szavakat érti, milyen szavakat nem ért, és ilyen módon kellett kijönni ebből a csapdából. Oké, tehát akkor mi visszatérve erre, amit történt, hogy hogyan tudjuk csekkolni, hogy az, amit alá akarunk írni, egy szövetség, az helyes. Nekünk a viselkedésünk alapján kell megítélni a barátokat. Ez az, amit látnunk kell, semmi más nem kell látnunk. Tehát, hogy meg tudjuk határozni a szövetséget, tehát, hogy mindenki érezhesse, úgy érezze, hogy a teljes szövetség, mintha tőle függene. És ezen a módon, ugye vannak, tehát a saját szemünkben, tehát mindenki, aki megítél valamit, az a saját szemével ítél meg, ezért nem látja az igazságot. Mindenki a saját hibájának megfelelően látja a többieket. Tehát ezért én vagyok az, aki hordja a szövetséget, tehát mindenkit a 100%-osnak látok, akkor nyilvánvalóan könnyű megtartani a szövetséget, ami világunkban. Azonban, ha nem tudom, hogy a saját hibáimnak megfelelően látom benneteket, és nem így kezelek, akkor lukat fölök a hajóra. Pása kérdezi Moszkvából, hogy kell viszonyulni valakihez, aki abba hagyja a szövetség megtartását. Én nem tudom, mit jelent az, hogy megtörni a szövetséget, mondja, hogyha valaki az olyan kárt okoz, hogy ami a másikat eldöki a kapcsolattól, tehát valóban tehát azt látjuk, hogy nem tudjuk, hogy mit tudunk tenni ezért az emberért. Nyilvánvalóan ezek a dolgok, azok felülről vannak vezérelve, egy olyan módon, hogy az ember valóban érezze, mit kell tenni. Tehát az ember az, aki megkapja azt a jelet, hogy nyilvánvalóan az embernek viszonyulni kell a vágyához, és korrigálni kell önmagát valamilyen mértékben, hogy képes legyen kapcsolatban lépni, és így tudjon előre haladni. Nyilvánvalóan itt egy nagyon könnyű előrehaladás van. Tehát nyilvánvalóan kinek van egy nagy szándék a kapcsolatra, akkor nyilvánvalóan azt érezzük, hogy egy hatalmas erővel próbál kapcsolódni, akkor neki különleges lelke van. És egyáltalán nem szabad őket kritizálni még azzal a szándékkal is, hogy ő most alkalmas a kapcsolatra, vagy nem. Ez az egyetlen dolog, amit megkritizáljuk. Tehát, hogy a rendszer, ez nem egy egyszerű rendszer, igen, Cvika.
Itt, tehát olyan, mintha az embereknek áldani kell a jót és a rosszat is. És nyilván ennek az alapja az értelem feletti hit. Tehát nekem van egy viszonylag egyszerű kérdésem. Tehát ha én nem dicsérem a jót és a rosszat, miért? A szövetség az csak az első lépése mindennek. Tehát nekünk együtt kell lépéseket tennünk mindenre. És az embernek nem szabad kritizálni semmit. Tehát, hogyha az ember nem zavar másokat, akkor az embereket el kell fogadnunk. Tehát, ha mindenki a hajóban van, akkor a hajóban mindenkinek részt kell vennie a hajó működésében. Mi a szövetség, amiről ön mindig beszél? A szövetség az, hogy mi valóban elkezdünk előadni, és folyamatosan és állandóan a kapcsolatról beszélünk, és a szövetség az pedig egy mély tartalom alapján történik. Tehát hogy mennyi vagyunk mi valóban, Ravasi sokat ír erről, hogy az embernek arra kell gondoskodni, hogy az embereket összegyűjtse egy helyen, és akkor ennek megfelelően kezdhetünk ezen a helyen dolgozni, nyilván ez a helyen lelkünk. Tehát minden egyes alkalommal meg kell tennünk az első lépést, és meg kell érteni mindenkinek, hogy hol van a spirituális edénynek a lényege, tehát hol van ennek a gyülekezetnek a lényege. Tehát van az összes törött edény, a Mahudai szóban, ezt van eltörve tulajdonképpen. Tehát ezt nem én csinálom, meg nem a barátom, mindannyiunknak össze kell kapcsolódni, és aztán rá kell jöjjünk, hogy mi képnek vagyunk kapcsolódni. És nekünk fel kell sírni a teremtőhöz, mert ő az, aki összekapcsol bennünket. Ő csinálja a kapcsolatot. És akkor az embernek újra problémái vannak, így tárul fel a gonosz hajlam, és még egyszer újra és újra látni kell, hogy amikor megújítja a szövetséget, és újra megpróbálunk kapcsolódni, és akkor amikor ezt újra és újra megtesszük, és látjuk, hogy megújítjuk a szövetséget, és mégsem tudunk összekapcsolódni, akkor nyilván eljutunk a teremtőhöz a kéréshez, és ezen keresztül felfedezzük. Az, hogy elfelelkezünk arról, hogy mindent a teremtő csinál, és minden alkalommal az új edény nyújul meg, és ebben az új edényben nem szabad elfelelkezünk a kapcsolatról, nekünk nem szabad elfelelkezünk a reformáló féről, semmi másról nem szabad megfelelkeznünk. És nagyon sokfajta megvalósítása lehet a szövetségnek, tehát nekünk valóban el kell érnünk a kapcsolatot, le kell nullázni magunkat, nekünk az érdemek alapján kell mitélni a barátokat, és minden elutasítás fölé kell emelkednünk, egyre jobban és jobban, és amikor elértük az összekapcsolódást, akkor emlékeznünk kell, hogy a teremtő az, aki megadja a körülvevő fényt, és akkor ez a fény befolyásol bennünket, létrehoz egyfajta kapcsolatot köztünk, és mindezeknek el kell érnünk, tehát bármi, ami történik, az felém irányul, mert én valóban egy bestia vagyok, és nekem a bestia szintjén kell megmostanom mindent. És nekem vigyáznom kell, hogy mi az, amit elveszítek ezáltal, hogy mikor voltam én bölcsebb és okosabb, és mikor volt még nagyobb az elérésem.
Tehát, és ma azt kell megnéznem, hogy, hogy hogyan lehet felemelkedni minden más fölé. Hogyan lehet megtartani mindent. Itt nagyon sokfajta leírás van. A szövetség valóban kötelez bennünket. És ezen a módon haladunk előre. Mi az, ami kötelez engem? Hiszen az embernek nyilvánvalóan el kell érnem, hogy mi az a korrigált állapot. Tehát ha fölémelkedek az egómnak, akkor nem arra megfelelően fogom értékelni az állapotot, hogy most jól vagyok, vagy rossz vagyok, hogy az egóm hogy érzi magát, hanem ha fölémelkedek minden jónak és rossznak, és megismerem, hogy a fontosság az, az valóban a középső vonalon van, tehát a középső vonalon kell mindent megvalósítanom. Tehát Amnon kérdez, amit én Amnon kérdezem, de nem mindig kapok választ. Á, majd később beszélünk erről, magyarok. Tehát, hogyha én a szövetséget nézem a teremtővel, akkor nyilvánvalóan nem, egy ilyen dokumentum az nem két ember között van, hanem valaki előkészíti a dokumentumot, és az, aki el akar érni ezt a, egyet akar ezzel érteni, tehát, hogy mind a két oldalról meglegyen az a belső kötelezettség, hogy valóban lássuk, hogy a teremtő is benne van-e a szerződésben, mert te csak azzal a feltételt tudsz aláírni, hogyan tudsz egyébként kötelezni magad arra, hogy tehát minden, amit aláírsz, az következőt írod alá, hogy milyen állapotban kell neked állandóan lenned annak érdekében, hogy a reformáló fényt meg tud tenni. Tehát nagyon egyszerű a kérdésem. Nincs más rajta kívül, az azt jelenti, hogy van a reformáló fény, és ugye az a működtetett lényezén vagyok, a működtető az ő, azaz, tehát mi az az állapot, amiben, amit el kell érnünk minden egyes alkalommal, annak érdekében, hogy magunkat tudjuk valóban fel tudjuk ébreszteni a fényt. Ez az én célom. Tehát hogyan kell nekem viszonyulnom, hogyan kell beszélnem a tanulásról, a szívemben lévő dolgokról, hogy a fény az a legerőnyesebb módon befolyásolja engem. Hiszen lehet, hogy ez egész életem, és ilyen módon nekem a behítóból elkérítettem az akvisinálom magam, tehát egyszerűen föl kell gyorsítanom az időt, a különböző állapotokat, és emelkednem kell a hegyre, és így kell ezt a szövetséget erre kell felhasználni. Oké. Na, de akkor nekem van egy ilyen szövetségem a csoporttal, a barátokkal. Nem. A szövetség köztetek, az azt jelenti, hogy ti minden egyes alkalommal megpróbáljátok, erre vonatkozott csak a szövetség, hogy egy megfelelő kapcsolatot kiépíteni a leghatékonyabb módon, arra vonatkozólag, hogy a reformáló fényt megkapjátok. Tehát nektek itt van a törött edény, a másik törött edény, és megpróbáltok ezt összekapcsolni. Tehát megpróbáltok összekapcsolódni, és ilyen módon ez majd összehez kapcsolva a fénnyel. Tehát meg kell, hogy értsétek. Tehát, ahogy a mechanikus, a szerelő összerakja egy szerkezetet,
Tehát, hogy meg kell próbálnotok arra figyelni, hogy tehát hogyan tudom mi együttműködni van a szövetségben? A feltétel az nagyon fontos, hogy minden akarjátok-e. Oké, na de akkor hát vannak a lévik, aztán vannak a nők, aztán vannak az öregek, aztán vannak a nőknek az idősebb nők, aztán vannak a gyerekek. Tehát egy ilyen hatalmas tömeg, struktúrált tömeg hat el Egyiptomot. Mindenféle fajta emberrel. Tehát tehát még egy kisgyerek vagy csak. Tehát nyilvánvalóan nektek figyelni kell az előreadást, és az előadás során, a saját előreadásatok során, ha azt tanulmányozzátok, látni fogjátok, hogy amikor aláírjátok a szerződést, akkor történik, ha beléptek a sivatagba. Tehát néhány nemzet, hogy is mondjam, magyar, egy tömeg. Amon az a jöce mi a Mitzrayim, akik elhagyják Egyiptomot, akik elmenekültek Egyiptomból, ez azt is jelenti, hogy az embernek ugye be kell lépnie ide. Tehát Mózes az, aki az a belső pont, aki képes volt őket egy magasabb elképzeléshez tapasztani, és egy csomó embernek ennyi volt a szövetség, hogy ez segítsen nekik előre haladni a sivatag során. És akkor minden a szövetségnek volt köszönhető, hogy kiírta alá ezt a szövetséget, tehát ez ahhoz kellett, hogy a sivatagban vagy a bolyongásból ki tudják lépni. És ez azzal a feltétellel történt meg, tehát hogyha ti ezt teszitek, meg azt teszitek, akkor ti lesztek a világ nemzetei, és ez az, amire kötelező lesztek. Ez nem viszonylag egyszerű feltétel. Ha előre akartok haladni, akkor így csináljátok. Különben pedig nem. Tehát kihez kell akkor fordulnunk? Hiszen vannak emberek, még el se kezdték az útjukat, és nyilván van ez az a pillanat, amikor elkezdődik a korrekció. Tehát akarnod kell a szövetséget, és kész. Nem kell megkérdezni, hogy mi történik. Később pedig majd megvizsgálod azt, aminek történnie kell. Oké, na de hadarában kérdezi valaki, hogy képes vagyok kontrollálni a gondolataimat a barátommal kapcsolatosan. Tehát hogyan tudom én, ahogy a Szabas mondja, hogyha valaki eljut egy különleges helyre, egy csoportba, akkor ez a jele annak, hogy képes vagy, és meg is tud tenni. Tehát ez már nem is kérdés. És akkor az embernek kapcsolódnia kell. Nyilván a csoport nem lehet az, aki képtelen kapcsolódni. Tehát még egyszer. Neked egyet kell érteni. Tehát nyilvánvalóan itt az öregek azok nem a legöregebb emberek, akiket itt nevezünk, hanem öregeknek azokat nevezünk, akinek elmúlik az ereje, nem tud túlkerülni a problémákon. Mert gyengék vagyunk.
De persze idegen gondolatok kellenek, vagy jelennek meg, és ezek nagyon lényeges dolgok. Tehát ezért mondjuk a sivatagot. És nyilván így kell belépni a különböző szintekre, és a szinteken is mindig meg kell vizsgálni, hogy mi történik. כאילו כל הזמן ההרגשה שבעצם יש צער שאי אפשר להגיע לברית. כל הזמן הברור הוא בעצם למה? אי אפשר? אוקיי, תעד נכנק אל כאל אירני את הסוות שגת. חייב בכלום, רק להשתתף עם כולם. מי תנת עשוי נם תודות? גם אני, זה הכל. Te nem vagy kötelezve semmire, tehát neked ugyanarra vagy kötelezve, mint a többiek. Nem kérünk tőle többet, vagy nem kérnek tőle többet. Oké, na az is egyfajta szövetség, nem? Tehát nekem mindig ebben a fajta próbálkozásban kell lennem, hogy belépek a szövetségbe, annak érdekében, hogy emlékeztessünk téged, és pontosan ez a probléma, hogy nem emlékeztek semmire, és minden egyes pillanatban én olyan vagyok, mint egy új ember lennék, aki nem emlékszik, nem lát, ezért kell szövetséget találjunk, hogy a szövetség segítsük. A szövetségen keresztül segítsük egymást. Oké, na akkor ez az erőfeszítés a kísérlet arra, hogy emlékeztessük egymást. Ezt mérhetjük valamilyen módon, nekünk állandóan emlékezni kell, de nem emlékszünk. Tehát ezért a barátok emlékeztetnek engem, de nyilván ez az emlékeztetés állandóan elillan. Tehát hogyan lehet ebben a dologban élni, hogyha... Hogyha én mindig ugyanaz a körhöz kapcsolódok, hogyan emlékezhet engem a többiek? Bármire is. Tehát nektek csak arra van szükségetek, hogy tehát nektek nem szabad elveszíteni. Oké, tehát tehát oké, mit jelent ez, hogy terheket rárakod a szamára? Oké, tehát rárakom a hátára, és a szamár viszi a terheket, és ezáltal ezek az erők. Oké, előre visznek benned, de honnan vannak ezek az erők? Tehát én megragadom őket, és akkor kapcsolaton belül, a közösségen belüli kapcsolatokon belül találom meg azt az erőt, hogy előre vigyen bennünket. Ez a forrása tulajdonképpen, a forrás helye ennek. Sajnos van reggel, hogy háromszor lefagyasztották a gépemet, a Tintók. Tehát hogyan lehet, folytatom a kérdését az előző barátomnak, tehát úgy tűnik, hogy én néha nem teszek eleget, a mások többet tesznek, és a szabály, amit ön adott erről a cikről, hogy Ábrahám szövetséget kötött, olyan, mintha csak Ábrahám csinálna valamit, akivel megkötjük a szövetséget, tehát elmagyarázni, hogy ezt hogyan lehet ebből még többet kivenni saját magunk számára? Miért nem örültök annak, hogy azt a nyelvet használhatjátok, amit a kabalisták? Tehát minden történetnek a sokkal bensőségesebb jelentését kell elfogadatok. Azt, ami nektek fontos. Jó, de nekem úgy tűnik, hogy én nem adok semmit. Igen, de ha a történetnek a felső összefüggését keresed, akkor mindig egyre többet fogsz megérteni. Rabbi Yossi ben Kizma, aki hirtelen alacsonyabb rendőnek érezte magát, mint az összes tanítvány. Ezt kellene éreznetek nektek is. Ano. Amikor mi a szövetségről, meg az árvútról beszélünk, meg a kölcsönös felelősségről. Akkor nyilvánvalóan ez egy másik szint, amit én már megtapasztaltam az életemben. Ha például, mikor a katona voltam, akkor nagyon érezhető volt ez a fajta nagyon szoros együttműködés. Itt meg emberek 10 évet eltöltenek, és mégsem alakul ez ki. Emberek között ez így van, mondja a rab. Hiszen bármelyik pszichológus elmondja neked,
hogy egy csoportban például egy katonai csoportban, akik védik egymást, harcolnak egymásért, van egy bizonyos fajta céluk, akkor abban óriási erő van. Tehát az a csoport, aki magával foglalkozik, azon megjelenik a büszkeség. Tehát itt a katonáknál ugye egymás iránt van elkötelezettség, hogy túléljék. Na jó, de amikor a másikról gondoskodok, akkor van egy egoista oka. Tehát nyilvánvalóan az ego az egy nagyon, nagyon erős köztünk itt. Tehát nagyon sok erő jelenik meg, ami az egóhoz kapcsolódó. Tehát, és mindezek az erők, ami a büszkeség, a irigység, stb. Azok az emberek között fölbukkanak, akik például a katonaságban működnek együtt, vagy másfajta csoportban. Itt a spirituális csoportban mi a szövetség elején járunk még, de ezért más a mi csoportunk, mert a teremtő is benne van ebben a szövetségben, és ezért egy kicsit úgy érezzük, hogy elment az erőnk. Tehát néhány év, és akkor készen kell állnunk a szövetség megkötésére. Tehát nyilvánvalóan nem lehet megszökni ez elől, csak elmenekülni lehet ez elől. Tehát nyilvánvalóan a felső erőnek köszönhetően tulajdonképpen fölé kell emelkednünk a problémáknak, és adakozásra kell aztán az adakozás érdekében, és ez fölötte van a megszerzési vágyunknak. És ez egy nagyon fejlett állapot, amikor az adakozás az adakozás érdekében megjelenik. Én mindig keresem, hogy mi a gyakorlat ebben. Hát a gyakorlat az, hogy elkezdjük ezt csinálni, még nem kezdtük el, mennyire. Tehát ma még arról beszélünk, hogy a mi szövetségünk az valóban most kezdjük el implementálni, működtetni. De hogyha megtesszük ezt, és elkezdjük rendesen alkalmazni ezt, amit alkalmazhatunk, akkor meg kell jelennie a feltárulásnak. Mi most még nem nagyon értjük, hogy mi történik pontosan. De nekünk valódi gyakorlati cselekedeteket kell végrehajtanunk. Jó reggelt, Rav. Tehát visszatérünk oda, hogy többen vagy barátok, és az egyikünk lukat akar fúrni a hajóra. Van itt egy kis ellenmondás, hiszen mi mondhatjuk azt, hogy mindenki a saját hibájának megfelelíti meg mindent, akkor hogyan lehetséges az, hogyha én azt érzem, hogy a barátom nem tett meg eleget, akkor ezt mégis úgy lássam, hogy mindegy tükör, ami felén fordul, hogy mit mondottam el én. Itt nyilvánvalóan, mikor ez csak akkor lehetséges, ahol azt látod, hogy károkat okoz. Tehát aki valóban a kapcsolat ellenében dolgozik, ott észre kell lenni. Oké, na, de akkor hogy kapok megerősítést, hogy néhány ember megalkossa? Tehát mondhatod, hogy valaki alkalmas, vagy nem alkalmas. Nyilvánvalóan nektek menedzselni kell a csoportot. Tehát ezek az emberek, akik valóban úgy érzitek, hogy ellenetek vannak, tehát nyilvánvalóan a reformáló fénynek a magunkra vonása az kell a legalább. Tehát így kell erőfeszítést tenni, és nyilvánvalóan. Oké, tehát még egy rövid kérdés.
hogyan tudunk előre haladni, tehát hogy az összes minőség, például, hogy, hogy a papok, a főpapok, az öregek minden szint megjelenjen bennem. Mindegyikünkben benne van egy... Tehát nekünk arra van szükségünk, hogy követni tudjuk ezt. Tehát nekünk egymást kell szolgálni, és nyilvánvalóan a leggyengébb minőségek bennetek ugyanúgy megtalálhatók, mint a legerősebbek. Tehát a legfontosabb az a, az, az egységre irányuló vágyatok, és minden erőtöket össze kell kapcsolni egyé. És akkor nagyon fontos, hogy, barát, hogy a barátok egymásnak példát szolgáltassanak. Milyen módon kell nekünk megtartani a szövetséget a belső csoportban? Nektek a tízes körben kell lenni, össze kell keveredni. És vigyázni kell, hogy ne csak a saját tízes körötökről kezdetek el gondolkodni, hanem általában a tízes körökről, mert ilyen módon nekem emberekkel kell összekapcsolnom, akikkel, mint egy komandó, kapcsolódom össze a legfelsőbb cél érdekében, és hogyha a tízes körökben is, más tízes körökben is összekeveredem, nyilván az azt is jelenti, hogy ki tudom értékelni, hogyan tudok mindenkihez kapcsolódni. De van, akinek ez könnyebb értékes, van, akinek nem. Ez a fajta értékes. Van, akinek könnyen megy, van, akinek nem. Tehát a, ez nyilvánvalóan az egótól való leszakadásomat értékelem. És a tízes körben ez olyan, mint egy kicsi csoport, tehát nem hagytuk el még Egyiptomot, hanem bele vagyunk foglaltatva Egyiptomba, és az ember meg kell értenie, hogy hogyan váltok hasonlóvá a teremtőhöz. Tehát mindenkihez ugyanolyan viszonyban kell lenne, legyen az egy, vagy száz, vagy ötszáz. Tehát nekem ki kell lépnem magamból, mert magamon kívül nincsenek limitációk, nincsenek behatárolottságok. Tehát nyilvánvalóan a pillanatnyi kongresszusom új szintet kell elérnünk annak érdekében, hogy új tízes köröket tudjunk stabilizálni, tehát Rabas írt erről, hogy tehát másfelől pedig vigyázni kell, amikor a tízes körre vagyunk, akkor vigyázzunk, hogy nagy elveszítsük ebbe a buborékban a teljes csoporttal kapcsolatot. Ez, amiről beszélek, magyarabb. Tehát nekünk tízes körben kell dolgozni, de közben pedig össze kell keverünk a tízeseket. Menjünk át a leszke következő részére. A többit majd megbeszéltek egymás között.